Szerencsések vagyunk itt Terézvárosban, hiszen kulturális helyszínekben bővelkedünk, és ahogy az ez történt a hétemben is láthatták, megint egy új kiállítást nyílt, méghozzá a Benczh úr házban, a Posta Múzeumban. Becsei Attila a vendégünk, muzeológus, tisztelettel köszöntöm. Köszöntöm én is. Valóban így van, ez a kulturális életben azt hiszem, hogy meghatározóak vagyunk itt ezen a környéken. Igen, volt egy időszaki kiállításunk, de most nyílt 2 hete, Puskás Tivadar születésének 175. évfordulója alkalmából nyitottuk ezt meg, és Puskás Tivadar, mint a rendíthetetlen vállalkozó áll a középpontjában ennek a kiállításnak, illetve hát az ő találmánya, illetve az a találmány, amit hozzákötnek, de nem ő találta fel, illetve hát azok a tárgyak, amik a telefonközpont révén nagyon fontosak voltak ebből a korszakból. Hihetetlen ugye, hogy milyen elmések a magyarok, és milyen elmés magyar tudósok voltak hosszú évszázadokon keresztül, ilyen a Puskás család is, hiszen ha megnézzük a dinasztiát, vagy a Puskás familiát, akkor 3 olyan Puskás is van benne, amely maradandót alkotott, és akire jó szívvel emlékszünk. Ebben a modern informatikával teli világban talán érdemes elmenni, és egy picit megállni a Posta Múzeumnak ezelőtt a kiállítása előtt, hiszen az első távbeszélők, az első hírközpont mind itt tekinthető meg. Puskás Tivadar és a Puskás családnak a neve fogalommá vált. Ezt mi gondoljuk így, vagy pedig a világon mindenhol így gondolják? Hát én csak arról tudok nyilatkozni, hogy mi hogyan gondoljuk, de mi szeretünk egy kicsit többet rárakni ezekre a legendáriumokra, mert hogyha az ember rákeres Puskás Tivadar nevére, akkor azt találja meg, hogy ő találta fel a telefonközpontot, ami hát egy ilyen részigazság, mert hatalmas nagy feltaláló volt, de az ő legnagyobb találmánya a telefonhírmondó, ami a legelső, hát igazán komoly tömegkommunikációs eszköz volt. Ugye a telefon révén jutatott el híreket egy azonos időben, híreket, zenét, tehát egy ilyen rádióprogramot lényegében a hallgatókhoz, ami egy hatalmas nagy áttörés volt. Viszont a telefonközpont feltalálásánál ő jelen volt, de nem kellett feltalálni, mivel hogy a távíró központnál már működött az az elv, hogy A és B között ugye van mondjuk egy távíró vonal, aztán C és D között, stb. De nagy átláthatatlan pókháló lenne a városban, hogyha nem lenne egy központ, ahol csillagszerűen beérkezik az összes vonal, és akkor az leosztja, vagy elosztja a kommunikációt, és ugyanezt a telefonközpontnál is használták, és van egy olyan forrás, ami szerint ő volt az első, aki felvetette a telefonközpont használatának lehetőségét. Tehát ennyit tudunk, és ebből van az, hogy ő a feltalálója. A többi Puskás családtag hogyan kapcsolódik ebbe a rendszerbe? Hát Puskás Ferenc, a testvére Tivadarnak, az öccse volt, akit ő beszélt le a katonai pályáról, és ő bízta meg azzal, hogy a Budapesten létrehozandó legelső telefonközpontot hát alkossa meg, vagy hát vezesse ezeket a munkálatokat. És Aladár? Hát Aladár már ebben a folyamatban nem volt benne, úgyhogy őt így a kiállítás kapcsán őt kevésbé említjük, de egyébként a kiállításban Tivadarnak az életéről még egy csomó olyan kulisszatitkot tudhatunk meg, ami a címre utal, hogy a rendíthetetlen vállalkozó volt, ugye Amerikában aranyásó is, és annyi mindent kipróbált, tehát nekem Széchenyi István jutott róla eszembe, aki ekkora nagy világjáró kalandor volt, és aki ekkora maradandót alkotott, igaz más területen, de nagyon jó látni azt, hogy mennyien nagy magyar tudós feltalálója volt ennek a nemzetnek. Általában, hogyha nem erről az időszaki kiállításról beszélünk, ami Puskás Tivadarhoz köthető, és a telefon hírmondóhoz, ugye most, amikor több száz csatorna közül válogathatunk a televízióban, és a híreket már úgy szelektáljuk, hogy egyik adó mit mond, a másik adó mit mond, a külföldi adók mit mondanak, milyen hihetetlen dolog az, hogy egyáltalán valami hír eljutott gyorsan a nap 24 órájában a telefonvonalon keresztül az emberekhez. Tehát ez valami frenetikus lehetett, méghozzá nagyon-nagyon pici pénzért olcsóbb volt ennek a díja, mint a telefondíj, és a hétvégén nem csak hírek voltak, hanem zene is, tehát tulajdonképpen a rádiót előzte meg, és hát a korukat előzték meg ezekkel a találmányokkal. De ami érdekes még a Posta Múzeumnál, hogy nagyon sok mindenben olyan
titkokat és kincseket találhatunk, ami a tényleg mai szemmel őskületnek számít. Posta múzeum vagyunk, de én is szoktam általában azt a hozzánk látogatóknak mondani, hogy inkább telekommunikációs múzeum, mivel hogy mi bemutatjuk azt, hogy a legelső változattól, tehát hogy gyalogosan szállítjuk az üzenetet, hogyan jutunk el az okostelefonokig, az internetig, mivel hogy ennek a legfontosabb sarok mérföldköveit mi bemutatjuk, és amikor jön egy iskolás csoport, akkor én mindig szoktam felhívni a figyelmet arra, hogy mondjuk emlékeznek, vagyis hogy biztos látták, hogy a Google, mint ilyen szolgáltató, hogyan bővíti a palettát folyamatosan, és hogyan válik egyre modernebbé. Na most ugyanezt csinálta a posta is, ha meglátott valamilyen innovációt, akkor ő arra rátette a kezét, és akkor innentől kezdve ő szolgáltatta. Most itt gondolok arra, hogy a távíró a postához került, utána a távbeszélő, rádió, televízió, aztán közben még az utasszállítás is, tehát egy nagyon kiterjedt ilyen buszos szállítási rendszerrel rendelkezett. Ezeket mind csak azért mondom el, hogy lássák, hogy nincsen új a nap alatt, tehát hogy ami most ilyen működő szervezet, annak már volt egy modellje régebben is, de akár csak tárgyaknál is megvan ez. A telefonos kisasszonyok használtak egy mellbeszélő szettet, ami ugye segítette a kommunikációt nekik, na most ez olyan, mint a mai headset. Uh-huh. És a gyerekeknek ezt meg igaz, az idősebbeknek is szoktam mutatni, csak a gyerekeknek ez a rácsodálkozása, ez különösen érdekes, hogy bizony minden, amit ma használnak, annak volt egy elődje. És a kommunikációnál szerintem ez hatványozottan igaz, hogy lehet látni azt, hogy most SMS-t írunk, ugye néhány sorban, de 100 évvel, 200 évvel ezelőtt meg a távíron pontok és vonalak jöttek át, és ott is törekedni kellett arra, hogy minél gyorsabban, meg minél kevesebbet küldjünk a másiknak, de a kommunikációs igény az ugyanúgy megvolt akkor is, mint ma. A morzejelek jutottak el ugye ezen a pötyögős távíron, és milyen furcsa az élet, az ember nézi ezeket a katasztrófa filmeket, hogy a világ halad erőre, és a jövőbe próbáljuk vetíteni, hogy mi is lesz, hogyha valami nagy katasztrófa sújt minket. A pötyögős távíró és a morzejelek akkor is élni fognak, amikor éppen nem lesz 4G vagy 5G hálózat a levegőben, tehát érdemes az alapokhoz időnként visszanyúlni, és akkor nem áll le a világ a fejlődésbe, és mindent újra lehet kezdeni, és a tudása soha nem fog elvészni. Egy picit a Posta Múzeumtól ellépünk a Bencz Úrházba, hiszen Bencz Úrházon belül működik a Posta Múzeum, egy kis szegmense, de hát segítik egymást, és maga ez a csodálatos szecessziós épület, ha jól tudom, akkor szecessziós épület, nagyon sok helyszínt biztosít a szórakozni vágyóknak. Mik lesznek, és mennyire dolgoznak együtt magával a Bencz Úrházzal? Hát a Bencz Úr palota valóban egy olyan helyszín, amit használni kell, mert tényleg, hogyha ott rendezünk meg valamit, annak sokkal, sokkal komolyabb hangulata lesz, azt hiszem. A Bencz Úr kertben ezért nyáron mindig beindul nálunk az élet, és különböző programsorozatok vannak, ilyen például a filmvetítésünk, 30-as, 40-es évek nagy klasszikusait, ilyen például a Hippolit, még a Jábor Pál féle Hippolit, tehát ilyen nagy klasszikus filmeket mutatunk be. Hát ezek elég kellemes környezetben, tényleg azért nyár este egy olyan szép épületnek az udvarán, illetve hát vannak olyan postás rendezvények, mint például a Postás Juniális, amikkel egy időben van például a Múzeumok Éjszakája, amit ugye mindenki ismer és szeret, és akkor ez egy ilyen egész napos program, ami teljesen betölti a Bencz Úr palotát. Most ha szeretnék kicsit beszélni, akkor a Múzeumok Éjszakájáról is, hogyha már június 22-e feljött. A Múzeumok Éjszakáján hát eléggé látogatott múzeumnak számítunk mi is, mert egy picit el vagyunk rejtve ott a Bencz Úr utcában, de ilyenkor mindenki eljut hozzánk is, és buzdítjuk arra a nézőket, hogy a Múzeumok Éjszakájának a belépőjét ugye több múzeumban meg lehet venni, de hogyha ezt nálunk teszik, akkor biztosan lesz ülőhelyük az egyik programunkra, amire elég nagy túljelentkezés várható. Ez a Virtuózok Kamara koncertje lesz a Múzeumok Éjszakája 8 órakor, és erre már biztosan szereznek egy ülőhelyet, hogyha nálunk veszik egyébként a Múzeumok Éjszakájára a jegyet. Mikortól lehet jegyet venni a Múzeumok Éjszakájára? A Múzeumok Éjszakájának van egy muzei.hu honlapja, és oda kerülnek fel ezek a legfrissebb aktualitások, most ezt egész pontosan én sem tudom megmondani, de ott lesznek ezek a részletek, a részletes programunk, amikből most elárulhatok már így előre néhányat kett csinálónak.
Az az igazság, hogy amikor egy ilyen múzeumok éjszakája, színházak éjszakája, fürdők éjszakája, programsorozat megrendezésre kerül, akkor egy picit máshogy állnak az emberek a programokhoz, azon a napon kicsit nyitottabbak, és több helyre szeretnének eljutni. Azért is érdekes ez, ugye, mert egy belépő árából rengeteg helyszínt járhatnak végig, és rengeteg élményben van részük. De emellett, a nap mellett is a Benczúr kert, ugye a múzeumok éjszakáján is nyitva lesz a virtuózok kapcsán, és a filmek mellett is, ami mindig szerdán és csütörtökön van esti 21 órás vetítése, nagyon sok minden van, hiszen egyéb koncerteket is lehet látni, és rengeteg Halmos Béla program keretén megrendezett népzenei rendezvényre is sor kerül. Tudna nekünk erről mesélni? Hát valóban folytatjuk a hagyományt, mivel hogy ez a postás művelődési központ volt ebben az épületben, úgyhogy folyamatosak a rendezvények egyébként az épületben, akár irodalmi felolvasó estek, vagy tényleg se szeri, se száma azoknak a koncerteknek, és jazz bemutatóknak, amiket nálunk rendeznek meg. Ez tényleg egy folyamatos dolog, illetve olyan rendezvények is vannak, amikre mi biztosítjuk a helyszínt, esküvők, tehát hogy állandóan jelen vannak nálunk az ilyen fellépők, és örülünk mi is, amikor mi vagyunk a fellépő vendég, tehát a fellépők, akik valamit mutatnak, ilyen például ugye a múzeumok éjszakája, vagy a múzeumok majálisa, vagy a postás napokhoz köthetően néhány programunk, például a szabaduló szoba, vagy ilyen extra dolgok. Már új információk hangzottak el. Fiatalember, muzeológus. Miért lett az, és miért pont a Posta Múzeum lett a munkájának a helyszíne? Hát én történészként kezdtem, és az ember a történész pályán széttekint, hogy milyen lehetőségei vannak, akkor látja, hogy muzeológus is lehet, és nekem a kreativitás, ami ebben volt, ugye a kiállítás, rendezés, programoknak a kitalálása, a lebonyolítása, ez nagyon szimpatikus volt. Megfordultam több múzeumban is, és hát itt éreztem a legjobban magamat, és amikor az ember végez így muzeológusként, akkor van egy ilyen csomagja, ami minden múzeumban beilleszthető, tehát én nem voltam postás, nincs különösebb kötődésem a postához, de most már lett, és így helyezkedtem itt el, és nagyon-nagyon élvezem, mert így fiatalként időzőjelben sikerült olyan újításokat hoznom a múzeum életébe, amik, mint például az a szabadulószoba, nem én találtam fel, de én ültettem ennek a múzeumnak az arculatához. És ez, ennek én is örülök, és örülnek itt a múzeumban is. Történészként melyik volt az a terület, ami a legjobban foglalkoztatta? A 20. századi magyar történelem, társadalom történet. Leginkább azért, mert amíg az ember mondjuk az ókorra gondol, a nagyon kevés forrásra, most itt nem szeretném elvenni senkinek a kedvét, aki a régész pályára menne, csak a forrásoknak a hiánya az nekem mindig kicsit hátráltató tényező volt, míg mondjuk a 20. században, ahol akár az oral history révén a nagyszülők, stb., de hát a rengeteg hanganyag, médiaanyag és minden dokumentum mutat valamilyen irányba, és egy csomószor ellentmondásos. Tehát, hogy ezt a korszakot nagyon izgalmas kutatni, hogy megtalálni a valódi okokat az események hátterében. Mindezt a sok anyag van, ami fellelhető, és ellentmondásosak néha. Tudja-e, vagy tapasztalta-e magában a Posta Múzeumban, illetve minden, ami összefügg ezzel? Posta történeti cikket írtam, és ott az első világháborút követő, hát az első világháborúról is a tábori posta szerepe, de az első világháborút követő zavaros időszak, az a tanácsköztársaság, vörös-fehér terror, stb. Na, hogy ez hogyan csapódott le a Magyar Királyi Postán, ez nagyon érdekes volt három különböző forrás révén, amik hát attól függően mikor íródtak, ugye egészen más szemszögből mutatták be az eseményeket, és akkor ez nagyon jól érzékeltette kicsiben azt ezen a területen, ami az egész országot jellemezte. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, rengeteg értékes információt hallottunk Becsei Attila muzeológustól. Én megmutatnám önöknek a Fidelio nyári számát, ez egy külön szám a Benczúr házról, minden egyes programmal csemegézenek belőle, és vegyenek lehetőleg minél több rendezvényen részt. Köszönöm szépen! Köszönöm!